fogod. Az meg nem ismétel, atya úristen. Hát azért üsd onnan, nem Ne kamerázz! Na üssed! Üsse, nem burul rá, te! Figyelj ide! Mi, ha innen üssem, nem burul rá? Hogyan burul rá, mikor elindul a falán, eljössz onnan? Beszéled össze darabonként a gyomromat, az. Azt megmondom. Dehogy is. Na látod annyi, egyet, nem egyet meg Már nő neki, már nő. Látod, hogy nyeli? Melyik az? Nem lenni ennyire félős, hogy nem is ennám baj. Szorosan? Tudod, figyeljál! Hányszor is szállné te? Csak közepít üsdám az éppen, akkor adjál neki! Ami csak tegnapi töpöltyű ment ki belőle. Még a mai bázba. A jó vadpörköt.